Fölényes győzelem az Olajbányás stadionban. Vasárnap a horvát negyedosztályú Mladost Prelog csapatát fogadta az FC Nagykanizsa. A gólgazdag mérkőzésen már az első félidőben 5-0-ás vezetéshez jutottak Barna László tanítványai. Az első találatot Béli Milán szerezte, aki kétszer is eredményes volt szabadrúgásból. Az eredmény 10-0 lett az FC Nagykanizsa javára. A csapat legközelebb szerdán lép ismét pályára, akkor a Zala megyei első osztályú Csács Nemesapáti gárdájával játszanak az Olajbányás stadionban.